térjen már vissza az őrség, nem tudod? Meg kéne erősíteni vonalakat. Jelentenek készen állok. Végeztem a szemlével. Na és mennyire nem láttál semmit? Hát nagyon. Semmi, senki sem. Jöhet nem a vacsora, már elég éhesek vagyunk. Ja. Remélem jobb lesz, mint tegnap. Végre. Lecsos kolbász! Ó, kedvencem! De könnyítek magamon egy kicsit. Jó fűszeres. Hogy szereted? Támadás! Adjátok meg magadat! Kés, hogy hozzá! Gyerünk, föl! Előre! Gyerünk! Gyorsabban! Mozdulj már! Jó voltok olyan élem. Párba. Azt hittem pedig tudod főzni. Jól van. Csend legyen! Hívhatod a központ. Igen, visszük a túszaka. Gyerünk, fel! Előre! Igen, így. Két feleségem. Jobban teszek, ha csöndben maradsz. Elég, oké, meg vagyunk. Fordulj felém. Kitörténtük. Erre voltak két katonánkat, szakalcsot meg a egyik katonánkat. Hányan támadtak? Nem tudom, nagyon sokan voltak. Lesből. Meg kell találnom őket. Mint tudja, elrabolták két társunkat a tegnapi nap folyamán. Feladatunk az, hogy kiszabadítsuk őket. Igenis, kapitány. Ott maga után. Mi az? Itt jártak. A francba. Utánuk. Merre kell mennünk, tudja? Fú, nem tudom, maga kapta az eligazítást, ne tőlem kérdezze. A GPS szerint erre? Gyerünk utánuk. Kapjuk el a kutyákat. Fel ezekkel! Kik vagytok? Erre voltak ezt a három szép lányt. Kovács Klatopluk lányai. Biztos nem terroristák vagytok? Szomszédba. Köszönjük! Fel ezekkel! Utánuk! Köszönjük! Ez is kiszabadítani, jöttek? Halljátok? Megyünk! Állj! Várjál már! Milyen ennyi az idő? Időnk? Időnk van még? Van még. Van. Van még idő, Még hát beleférnek a lányok. öljünk! Minden jelentés tőled! Pusztuljatok! Megszakít! Biztonságban vagy. Hol is mondtátok? Szatlopluk lányai? Nem rossz kapás. Nem rossz. Tetszik. Ez a Klatopluk. Price kapitány. Küldetés teljesítve. Lelépett.